este mindnyájan ennek a lánynak a vendégei vagyunk. Ma este jól érezzük magunkat, jó társaságban leszünk. Ma este végre lazítunk egy kicsit, és élvezzük, hogy nyílik ki minden virág. Ma este ez lesz a nagy show, Andrea show-ja, a szenes Andrea show. Jó estét kívánok, hölgyeim és uraim! Szenes Andrea vagyok itt, a Hívd Andreát. Mindenkinek van egy álma, mondja a sláger, és a legtöbb kislány életében van egy korszak, amikor elképzeli, hogy színésznő lesz. Játszani fog filmekben és színpadon, a közönség pedig lelkesen tapsolja őt, és majdan egy ország ismeri a nevét. Ma esti vendégeim olyan nők, akik ezt az álmot itt, Magyarországon sikeresen megvalósították. Első vendégem Kállai Bori. Hozzátok azért jöttem én, hogy ide hozzam a csodát, mitől szelidebbé szépül a világ. Akármit hordsz a hátadon, ne légy te morc, ne bánj nagyon, egy hang elég, és virág hulléd. Arra int Méri Poppins mindig mosolyogni kell, jaj, ne felejtsük el, hogy mosolyogni kell. Rajtát Méri Poppins mondtam, mosolyogni kell, szívvel is, meg lélekkel. Arra int Méri Poppins mindig mosolyogni kell, jaj, ne felejtsük el, hogy mosolyogni kell. Rajtát Méri Poppins mondtam, mosolyogni kell, szívvel is, meg lélekkel. Zümmögve száll a mi gyerek, ezek se centiméterek, mégse fárad el, míg mézeket cipel. Fészek rakó, vörös vegyek, saját daluktól ébredek, egy hang elég, és kéken már az ég. Arra int Méri Poppins mindig mosolyogni kell, jaj, ne felejtsük el, hogy mosolyogni kell. Rajta hát Méri Poppins mondtam, mosolyogni kell. Jó estét kívánok, szervusz! Köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat, és kanyarodjunk el a múltba egy kicsit, menjünk vissza kezdetekbe, az indulásodhoz. Volt valaki a családodban, aki támogatta a művészi ambícióidat? Hát tulajdonképpen én akartam lenni igazán színésznő, a családomban csak talán a papa, vagy édesapám volt, aki mellettem állt, a mamám egyáltalán nem örült ennek a elképzelésemnek. Ő azt szerette volna, ha férhez megyek, gyerekeket szülök minél előbb, és tisztességes családanyaként élek. De a papám, akinek gyönyörű szép tenor hangja volt, és ő is énekelt fiatalabb korában, nem engedték őt sem a szülei, hogy tenorista legyen. Ő nagyon mellettem állt, és ő nagyon akarta, hogy én színésznő legyek. Ha jól tudom, akkor a szüleid között nagyon nagy korkülönbség volt, több évtized. Hát bizony 30, az elég sok. És hogy élted meg ezt gyerekként? Vagy feltűnt egyáltalán, hogy köztük nagyobb a korkülönbség, mint általában az osztálytársaid szülei között? Hát tulajdonképpen ez akkor, ezt én nem nagyon vettem észre pici gyerekként. Inkább csak az volt a jó, hogy azokra emlékszem vissza igazán, hogy édesapám nagyon sokat olvasott föl nekünk, például szép irodalmi regényeket, verseket. Akkor még nem volt televíziónk, és nem volt, hát rádiónk volt, de tévé nem volt, tehát tulajdonképpen a könyvek szeretetét tőle tanultuk el, és sokat mesélt a régi életéről, a hadifogságról, az első világháborúról, szóval nekünk akkor az mesének tűnt tulajdonképpen. De úgy különösebben ezt én nem vettem észre, hogy közöttük ekkora korkülönbség volt. Mikor felnőtt lettem, és édesapám már igen-igen idős ember volt, vagy lett, hiszen 95 éves volt, mikor meghalt, akkor inkább látszott már a korkülönbség közöttük. Akkor már azt én is észleltem, hogy ez nagyon sok. És egy apás kislány voltál? Nem nagyon mondanám ezt sem. Szóval
Nézd, miután akkora volt köztünk a korkülönbség, hogy én nyugodtan lehettem volna az apám unokája is, nem nagyon volt úgy olyan, hogy mondjam neked, olyan közelebbi, tehát kapcsolatunk. Ettől a nagy korkülönbségtől valahogy úgy minden megváltozott. Én is tápoltam inkább őt, aztán már később, amikor felnőtt lettem. Ő távolról nézte, és nagyon biztatott és örült az én előre menetelemnek, és hát sajnálom, hogy tulajdonképpen, mikor elkezdtem aztán a televízióban is dolgozni, és látszottam, hogy azt ő már nem élte meg. Ezt nagyon sajnálom. Karambolina, karamboletta, a csókja ég, mi magadás? Karambolina, karamboletta, szavamra nem egy kövékén senki más. Más a lába, s egyált a lába, leányat a lába. Mik voltak az első szerepléseid, vagy mik voltak az első jelei annak, hogy te valóban színésznő leszel? De én amire csak vissza tudok emlékezni, állandóan színésznő akartam lenni. Már pici koromtól kezdve, hogy mesélték, hogy örökösen énekeltem, szerepeltem, függönyt leszettem, és magamra raktam, mint király kisasszony. Szóval állandóan ez volt. Az általános iskolában is szavaló versenyeken részt vettem, énekversenyeken részt vettem. Meg is nyertem őket. Akkor gimnáziumi éveim alatt színjátszó csoportba, gyerek színjátszó csoportba, aztán később felnőttebb színjátszó csoportba játszottam. Közben elkezdtem tornázni gimnáziumi éveim alatt, és jelentkeztem a főiskolára természetesen, és nem vettek föl természetesen. Pedig, ha jól tudom, akkor átmentél mind a három felvételi rostán. Átmentem, 24-en maradtunk a harmadik felvételi vizsgára, és 12-t vettek föl. Úgyhogy, ha elvégeztem volna a főiskolát, akkor a Piros Ildikó, Kern András, Verebes Pista, ezekkel végeztem. Szóval nagy osztályba jártál volna, igen, akkor pontosan. Azt hiszem, hogy így van. Igen. Így visszaemlékezve, talán az volt a szerencsétlenségem ebben, hogy akkor nem indult még operett tanszak, hiszen háromszor is elénekeltették velem a Viljadalt akkor a felvételén. Úgy látszik, hogy már akkor látszott, hogy én inkább az énekesi pálya felé sodródhattam volna. Ez nem indult, hát nem estem bele abba a 12-be, de most már nem baj, hogy ez így történt. És akkor hogyan élted ezt meg? Én nem voltam annyira szomorú, mint az édesapám, őt ez nagyon megviselte akkor. Én meg voltam róla győződve, hogy én csak színésznő lehetek. Nekem eszembe se jutott más, nem is tudok más csinálni, sajnos. És miért nem jelentkeztél újra, hisz olyan kitartó egyéniségnek tűnsz? Azért, mert annyira jó színházba kerültem, Lendvai Ferenc volt az igazgató. Olyan csodálatos színház volt akkor, és olyan, engem annyira megcsapott ennek a szele, és olyan mámorító volt, hogy én színpadon lehetek, hogy miért üljek vissza az iskolapadba, gondoltam én. Aztán még volt egy olyan momentum is benne, hogy szerelmes lettem, és akkor nem is akartam elmenni már legalábbis 2 évig, nem. Úgyhogy neked fontosabb a magánéleted, vagy fontosabb volt akkor is a magánéleted, mint a szakmai életed? Mindig fontos volt, mindig. Igazán úgy visszatekintve a pályámra, nem igazán vagyok igazi színésznős színésznő. Szóval én nem jegyeztem el magam teljesen a színpaddal, hogy csak annak élek. Én ha úgy éreztem, hogy férhez kell mennem, mert szeretek valakit, vagy gyereket akarok szülni, akkor mindenféle latolgatás nélkül azt választottam, és nekem az volt akkor a fontos. Mehetett el mellettem a főszerep, a televíziós szereplés, nem érdekelt. A mai napig sem, most meg aztán különösen nem érdekel ez a része, mert most meg aztán teljesen megfordult bennem az értékrend. De hát ennek el kellett telni 30 évnek, szóval azért volt, ami dühött színésznő is, hogy...